gyermekgyógyász, és emellett szoptatási tanácsadó, és a Bethesda Gyermekkórházban dolgozom. Lennél olyan kedves és beszélnél nekem az anyateljes táplálás fontosságáról, előnyeiről, miért is fontos, hogy minél tovább szoptassuk a picinyeinket, illetve arról is, hogyha valaki nem tud szoptatni egyéb okok miatt, akkor milyen más lehetőségek vannak, akár a tápszeren kívül. Az anyateljes táplálás az ideális igazából az újszülött és a csecsemő számára az első időszakban, ugye 6 hónapos korig a kizárólagos anyateljes táplálás az ideális táplálás, 2 éves korig pedig a nagy nemzetközi ajánlások is javasolják, hogy történjen a hozzátáplálás mellett, vagy hát megmaradjon a szoptatás a hozzátáplálás mellett. Nagyon-nagyon sok előnye van az anyatejnek, amit egyelőre még nem tartunk ott, hogy a tudomány ezt le tudná utánozni, hogy a tápszer teljesen tudja ezt biztosítani. Ugye az összetételében az anyatej az folyamatosan változik, és alkalmazkodik a csecsemőnek az igényeihez. Tehát akár egy nap során, akár a hónapok során alkalmazkodik ahhoz, hogy a babának mire van igénye. Az anyai immunrendszer az gondoskodik a babának is az egészségéről, tehát hogyha a család bármilyen vírusfertőzésen esik át, vagy bármilyen betegséggel, fertőző betegséggel találkoznak, akkor az anya immunrendszere olyan védőanyagokat termel, ami átjut az anyatejbe, és ezáltal a kisbabáját is védi az édesanyja. Ez azért nagyon fontos, mert ezt látjuk is, hogy az anyatejes babák ezáltal sokkal kevesebbszer betegek, vagy az fertőző betegségeken enyhébben tudnak átesni, mint a tápszeres társaik, mert az anyatej így védi őket. De hát nem csak rövid távon látjuk ezeket a pozitív hatásokat, hanem hosszú távon is számos krónikus betegségtől mutatják ki vizsgálatok, hogy védi azokat a gyermekeket, és később majd felnőtteket, akik anyatejjel nőhettek föl. A elhízás, cukorbetegség, autoimmunbetegségek, kardiovaszkuláris betegségek rizikóját is csökkenti hosszú távon, hogyha ott az első időszakban anyatejet kaphatott egy kisbaba. És nagyon érdekes, de fontos azt is tudni, hogy az anyatejes táplálás az édesanyára nézve is sok szempontból védőfaktor. Tehát például a mellráknak az előfordulása az csökken, minél több anyatejes szoptatás szerepel egy nőnek a történetében. Tehát az anyára nézve is védő hatású az anyatejes táplálás. És az hogyha például... anyatejes táplálás nem tud... Igen? És például azt honnan tudom, hogy jó a tejem, hogy elegendő-e a picinek? Mindig a babát érdemes nézni, onnan tudjuk, hogy elegendő tej van a babának, hogyha látjuk, hogy a súlya szépen gyarapszik, és emellett rendesen pisil és kakél. Igazából, hogyha ez a 3 teljesül, akkor egészen biztos, hogy elegendő számára a tej. Tehát, hogyha a súlygyarapodással szépen tartja azt a tendenciát, amit várunk, és megvan a napi 6-7-8 pisispelus, és a kakispelusok száma nyilván az gyerekenként változik, hogyha egy baba mindig 3 naponta szokott kakélni, akkor nála azt várjuk, hogy 3 naponta kakéljon. Hogyha egy babának napi 2 kakja van, mind a 2 normális, lehet bőven, akkor pedig azt várjuk őtőle. Nagyon fontos az, hogy a tejmennyiség beállása az úgy működik, hogy ha átmenetileg kevesebb a tej, akkor a baba többször fog rákéreckedni, a szopizást többször fogja igényelni, és ezáltal felszaporítja a tejmennyiséget. Hogyha kicsit sok a tej, jobban eltelik, kevesebbszer kéri, és ezzel üzeni az anya szervezetének, hogy nincs szükség erre a túltermelésre, és így tud a kereslet kínálat alapján beállni a tejmennyiség. Tehát nem kell megijedni, hogyha egy baba többször kéreckedik a cicire, lehetnek ilyen napok. Ez nem csak az éhségjele lehet egyébként, hanem ugyanúgy a komfortot, a megnyugvást, a testközelséget is kerestheti ilyenkor egy kisbaba, és hogyha engedjük neki, hogy igény szerint szopizhasson, akár vannak olyan napok, amikor sokkal többször, mint az átlag, akkor engedjük, hogy ő állítsa be a mennyiségét a tejnek, hogy annyi lehessen, amennyire szüksége van. Onnan tudjuk, hogy biztosan elegendő, hogy a súlya szépen gyarapszik, és pisil kakja mellett rendben. És az mennyire igaz, mert szoktam így hallani, hogy zsíros egy anyatej, hogy ez igaz, hogy tud zsírosabb lenni és laktatóbb?
Vagy ez csak Az anyatej, szóbeszéd? mhm, hát az anyatej igazából úgy van kitalálva, hogy tökéletes legyen a Uh-huh. babának. Nagyon változik, tehát amikor egy baba rácsatlakozik a mellre, és elkezd szopizni, akkor a legelső percekben általában egy cukorban gazdagabb, vagy hát tejcukorban gazdagabb, kicsit vizesebb anyatej Uh-huh. ürül először, ami ugye könnyebben oltja a szomját, meg az első éhségét, és utána mondjuk egy picit kitartóbb szopizásra jön általában a zsírosabb tej. De például tehát a napszakoknak megfelelően is este például zsírosabb az Uh-huh. anyatej, így az éjszakát egy kicsit így kalorizálva, vagy kicsit teltebb hassal tudják kezdeni a babák. És az a baba, amelyik anyatejes baba, annak az első 6 hónapban célszerű vizet fogyasztani, vagy teljesen felesleges, mert ezt az anyatej pótolja. Az első 6 hónapban mindent biztosít az anyatej, amire szüksége van egy babának. Hogyha mellette ő jól gyarapszik, akkor abban minden megvan, amire szüksége van. Ilyenkor nem ajánlott se vizet, se teát, se semmit igazából adni, nem kell ezt sürgetni. Ha nem gyarapszik jól egy baba, akkor merül fel ugye, hogy el kell kezdeni valami mást pótolni, de olyankor is elsősorban az anyatej mennyiségét érdemes megpróbálni serkenteni, felszaporítani, és nagyon sok esetben elkerülhető teljesen a tápszerbevezetése. Uh-huh. És mi van 6 hónapos kor után jön el az ideje, amikor már javasoljuk elkezdeni a kóstoltatást. Nyilván, hogyha egy 5,5 hónapos baba kiugrik anya kezéből, annyira izgatja már, amit a testvérek meg a család eszik, akkor nem a 6 hónapos kor az, ami kőbe van vésve, tehát figyelni kell, hogy a baba mikor áll rá készen, de azt tudjuk, hogy 6 hónapos korukra érik úgy meg a bélrendszerük, hogy tényleg hasznosítani tudja jól a hozzátáplálással bevitt anyagokat. És mi van azokkal az anyukákkal, akik nem tudnak szoptatni, akár betegség vagy egyéb okok miatt? És itt most nem elsősorban a tápszerre gondoltam, hanem ugye azért olvasta az ember, hogy vannak ezek az anyatejgyűjtő állomások, hogy ez hogy működik, és hogyan kérheti az anya a babájának az anyatejet, a póttejet tulajdonképpen. Első körben annyit elmondanék, hogy nagyon kevés olyan betegség van, amikor tényleg az édesanyja nem tud szoptatni, Uh-huh. és nagyon sok olyan akadály, ami miatt az elején nem megy a szoptatás, az áthidalható. Tehát, hogyha nem sikerül a szopizás, akkor legelső körben érdemes megpróbálni a szopizást megmenteni, meg megoldani, átsegíteni, mert nagyon nagy könnyebbség. Tehát legelső körben mindig érdemes azt megnézni, hogy mi az, amit tudunk tenni, hogy a szopizás megvalósulhasson. Hogyha semmi módon nem valósulhat meg, és az édesanyja nem tud fejni se, vagy nincs elég anyatej, akkor vannak anyatejbankok, ahonnan receptre, tehát a házi orvos által felírt receptre lehet anyatejet kiváltani, de azt azért tudni kell, hogy sajnos azért ma Magyarországon elég kevés anyatej van így leadva bankba, és azt az anyatejet főleg azoknak a babáknak tartogatják, akik erre rászorulnak, mert akár szívbetegek, vagy koraszülöttek, vagy valami komoly betegségük van, és emiatt kifejezetten szükségük van az anyatej védő hatására. Az ő számukra van igazából nagyobb részben biztosítva ez az anyatej, így receptre felírva a háziorvos által, de alapjáratban, ideális esetben mindenkinek ez járna, hogyha lenne elég anyatej, úgyhogy ezek az anyatej bankok úgy működnek, hogyha van olyan édesanyja, akinek több teje van, mint amennyit az ő babája igényel, akkor tud rendszeresen anyatejet leadni ilyen anyatejgyűjtő állomásokon, ahol nyilván ezt az anyatejet úgy, hogy biztonságos legyen másik babák számára pasztőrizálják, meg tartósítják, és akkor onnan történik az elosztása. Annyit kell erről tudni, hogy az első anyatej leadás előtt azért vannak olyan vizsgálatok, amin az édesanyának át kell esnie, hogy kiszűrjük azokat a betegségeket, ami miatt mondjuk ő nem adhatna le tejet. De ha ezek a vizsgálatai, tenyésztés, meg vérvizsgálatok megvoltak, akkor tud rendszeresen anyatejet leadni az állomáson, ami más babáknak segít. Jó, nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen, Fruzsi, az interjút. Nagyon szívesen. Köszi!